Az Erdélystat a megyei statisztikai hivatalok összesítéseiből készít egy újabb Erdély szintű összesítést, amelyben a születésszámokkal, halálozásszámokkal és a házasságkötésekkel foglalkozik. Fontos azt előzetesen elmondani, hogy a koronavírus járvány az élet minden területét megbonyolította, és a statisztikai adatközlések is pontatlanabbak és bizonytalanabbak ebben az időszakban, úgyhogy néhány hónapig akadozott az adatközlés. Most azt tudtuk megcsinálni, hogy a július-augusztusi adatok már többé-kevésbé pontosnak tűntek. Azokat összevetettük a egy évvel ezelőtti békeidők július-augusztusi adataival. A talán legfontosabbá nem annyira meglepő következtetés, hogy sajnos már július-augusztusban is egyértelműen egy halálozási többlet volt Erdélyben megfigyelhető. Ez nem kifejezetten csak és kizárólag a koronavírus halálozást jelenti. Nyilván mindenféle egyéb összefüggések is lehetnek, alapvetően a túlterhelt egészségügyi rendszer és mindenféle egyéb dolog okozhatja. Tehát ezek nem kifejezetten koronavírus halálozások, de azért az, hogy csak nem 10%-kal többen haltak meg július-augusztusban, mint egy évvel ezelőtt Erdélyben, az mindenképpen arra utal, hogy megjelent az összhalálozás szintjén is a halálozási többlet már ebben a 2 hónapban is. Ezek egyébként leginkább ekkor még a kevésbé magyar lakta régiókat sújtották, ugye a legnagyobb többlet az Brassóban volt, Szebenben, Krassó-Szörényben a halálozásban. Nyilván még nem látjuk a szeptemberi-októberi adatokat, lehetséges, hogy ez tovább fog terjedni Erdély más régióira is. A másik ilyen trend, ami egyértelmű, szintén meg nem meglepő, de nagyon radikális, a házasságkötéseknek a vészfékezése. Ugye pont a házasságkötési főszezon, ez a 2 hónap, amit vizsgáltunk, a tavalyi évhez viszonyítva 35%-kal csökkent a házasságkötések száma Erdélyben. Ugye most összesen 8700 házasságot kötöttek ebben a 2 nyári hónapban, emberek jelentős részekkor szokott házasodni. Nyilván itt is egy járványhatásról van szó. Egyszerűen elhalasztották a tervezett esküvőket jelentős részben a járvány utáni időszakra. A harmadik trend az már érdekesebb, ugye a születésszám. A születésszámot elvileg nem befolyásolhatná a koronavírus, hiszen a július-augusztusban született babák még a koronavírus kitörése előtt fogantak. Emiatt jóval kevesebb változás van a születésszámban, egy nagyon minimális növekedést, egy 1,5%-os növekedést mértünk az előző évhez képest. Nyilván itt az érdekes, hogy majd néhány hónap múlva, amikor a jövő év elejé adatokat vizsgáljuk, akkor már azok a babák születnek, akik a koronavírus járvány idején fogantak, akkor növekedés vagy csökkenés lesz majd. Miért jók ezek a kutatások, amelyekkel összehasonlítják az előző évi trendeket? Hát ennek ugye az a lényege, hogy például a halálozás az éven belül ingadozik. Tehát nem szerencsés mondjuk a februári halálozást az augusztusi halálozáshoz hasonlítani, mert februárban normális békeidőkben is az influenza járvány miatt és sok egyéb ok miatt jóval többen halnak meg, mint augusztusban. Ezért úgy szoktuk, hogy mindig az előző év azonos időszakához vetjük össze az adatokat, és akkor emiatt az eltérések az előző évhez képest, de a születésszámokban is, nyilván az esküvők számában is van egy éven belül ingadozás, hogy ezeknek a hatását kiszűrjük, ezért érdemes az előző év, illetve az előző évek hasonló periódusával összevetni. Itt még azért annyit fontos megjegyezni, hogy ezek az adatok, amiket mi elemzünk, azok nagyon előzetes adatok, amelyet most érdemes különösen hangsúlyozni, mert ugye lehetséges, hogy még a véglegesítés előtt módosulás lesz, növekedni fog például az elhunytak száma, mert nem számoltak még bele mindenkit a statisztikában, amikor az előzetes összesítés készül. De elméletileg ugyanígy nőhet a születések száma is valamennyire, de még előzetes adatokról van szó, ez lényeges hangsúlyozni.